Sziasztok! Most gurulok ki az Ocean parkolójából. Hát ott kezdtem, hogy bementem a Pepco-ba. Lehet, hogy hazaérek, vagy majd valamikor délután megmutatom, hogy mit vettem a Pepco-ban. Nem sok mindent, öt dolgot vettem. Négyféle dolgot vettem. Na mindegy, szóval nem sok mindent vettem. 6%-om van a telefonom, nem tudom, meddig fog tudni nekik videózni. Tehát bementem a Pepco-ba, megvettem azt a pár dolgot. Igazából kaptam is, meg nem is, amit akartam, mert nem mindent kaptam. Aztán onnan bementem az Ocean-be. Ott bevásároltam, ami kellett, de megint nem volt időm felírni, hogy mit kell venni, úgyhogy hát, hogy mi maradt le, meg mi nem tudom. Majd kiderül. De megint több mint 20.000 forintot költöttem. Azt szinte alig vettem valamit. Szinte semmit nem vettem, gondolom én. De aztán persze, hát persze, hogy vettem, csak na, mindegy. A lényeg az, hogy nagyon megy a pénz. Nagyon megy a pénz. És vettem egy-két olyan dolgot is, ugye, ami lentre a nyaralóban feltölteni. Ugye, mert hogy téliesítve voltunk, azért hazahordtunk egy csomó cuccot, és akkor most meg vissza kell hordani dolgokat, fürdőszobai, konyhai termékeket, egyebeket. Úgyhogy most, hogy lent voltunk a hétvégén, lehúzom már az ablakot, hogy ne legyek nektek zajos. Most, hogy lent voltunk a hétvégén, most azért felírtam egy bazi hosszú listát, hogy miket kell levinnem. Például délelőtt voltam a gyógyszertárba, vettem Krisztiánnak vitaminokat, hogy ne kelljen mindig ugye a 2-3 napi vitaminját ugye hurcolászni magunkkal, mert akkor minden péntekem azzal telt, amikor indultunk, hogy nekem vitamint készíteni, apának vitamint készíteni, Krisztiánnak vitamint készíteni. Most hány napot leszünk ott? 2 napot, 3 napot? Akkor most annyi adagot rakjak be. Úgyhogy úgy mondtam apának, mondjam, a francban mondom, veszek egy doboz, vagyis egy-két doboz, amit éppen szed, C-vitamin, D-vitamint, multivitamint, mit tudom én, veszek a gyereknek, és levisszük úgy a nyaralóba, és akkor az ott lesz. Nem fog megromlani a nyár alatt, ott lesz szépen bent a szekrénybe, és akkor tudom, legalább ennyi gonddal kevesebb, hogy nem kell azt is minden héten hurcibálni magunkkal, nem? Úgyhogy, meg most például vajkrémet, otthon elfogyott a vajkrém, meg elfogyott a margarin is, úgyhogy mind a kettőből kettőt vettem, mert hogy a lenti hűtőbe is teszünk ilyenkor le, és akkor nyilván, meg már vettünk ilyeneket, hogy szószokat, ketchupot, mustárt, majonézt, fűszereket feltankoltunk. Tehát azért már egy jó pár dolgot így próbálgattunk beszerezni. Aztán hát nem tudom, hogy mennyire leszünk jók. Na várjatok, nekem ide be kéne parkíroznom. Két kapu közé beférek. Hát, valahogy így be. Jó. Úgy is csak egy pillanatra. Beszállok a cukiba, mert itt olyan finom gesztenyakocka van, és Krisztián imádja a gesztenyakockát, úgyhogy megígértem neki, hogy fogok venni, úgyhogy gyorsan bemegyek a cukiba. Na, meg is van a sümetény, de nem tejszín, nem. Nem gesztenyakockát vettem, hanem tejszínes gesztenye. Ilyen nevezető sütemény. Olyan a sütemény, mint amilyen tortája volt a névnapjára. Így is köszönöm nektek nagyon szépen, nagyon sokan írtatok nekem. Volt, aki privát üzenetben írt, volt, aki kommentben, hogy köszöntette Krisztiánt, úgyhogy nagyon szépen köszönöm nektek ezúton is, hogy ilyen kedvesek és cukik és aranyosak vagytok. Képzeljétek el, hogy ma délután egyébként egy csudi jó délutánom lesz, mert hogy anya kiszabadul, kiszabadulok. Na, a lényeg az, hogy lesz egy úgynevezett tanácsadónői találkozó,
Tiszaújvárosban, a kontaktpontban, és oda megyek délután. Hát 5 órától lenne 7:30, de nem tudom igazából, hogy mikorra fogok menni, mert szeretnék egy picit hamarabb bemenni, hogy segítsek pakolni, meg rendezkedni ott a dolgokat, úgyhogy valószínűleg egy kicsit hamarabb megpróbálok eljutni. Le van beszélve, úgyhogy Krisztián megy a nagymamához, a férjem dolgozik, egyébként pont Tiszaújvárosban dolgozik ő is, pont ott, csak ő szerintem hamarabb fog végezni, mint én. Úgyhogy délután valamikor, nem tudom, 3 óra fele szerintem átmegy Krisztián. Még előtte meg kell tanulnunk, meg kéne tanulnunk, mert holnap megint fejlesztés az oviba, és akkor ott is vannak ilyen házi feladatok. Úgyhogy még azt meg kéne csinálnunk előtte. Utána, ha átmegy, akkor hát tegnap mostam hajat, tegnap előtt, jobban mondva vasárnap este mostam hajat, és ma kedd van, de én már úgy érzem, hogy már ez a frizura már nem jó. Úgyhogy lehet, hogy ki kellene mosni, mielőtt elmegyek otthonról. Úgyhogy lehet, hogy ki fogom mosni a hajam, meg nyilván letusolok, meg kigondoltam, hogy melyik ruhába megyek, meg smink, meg egyebek. Tudjátok, hogy van ez. Úgyhogy nagyon jók ezek a találkozók. Én még egy ilyen találkozón voltam csak, de baromi jó, mert képzeljétek el, hogy terülterejű asztalkán van, ki van pakolva minden ilyen csajos cuccok, az újdonságok, termékek, parfümök, krémek, ruhák, minden. És tiszta Kánaán, tudjátok, jaj, nagyon szeretem az ilyet, jaj, nagyon igazi csajos dolog. Úgyhogy, de egyébként, hogy mi lesz a program, azt nem tudom. Bocsánat, közben igazítok ezen a fittyfuttyon, mindig elcsámpázik itt nekem, ahogy mozog az autó, biztos. Lentebb fittyen. Úgyhogy képzeljétek el, hogy ide megyek délután, és nagyon boldog vagyok. Meg még vannak egyébként álpontos események. Még vannak egyébként avonos események. Ó, de sokan jöztök. Ó, Mária, még a mondan is. Na jó. Hát akkor türelem. Lejár a szemigazolvány, amire átjutok az kereszteződésem. Na. Avon, igen. Jaj, képzeljétek el. Volt egy kiírás a tavalyi év végén. Az volt a tét, hogy aki kvalifikálja magát erre az ösztönzőre, tehát teljesít a feltételeket, az ösztönző feltételeit, az mehet a Back to Work konferenciára, ami mindig év elején szokott lenni, és oda a legjobb, Magyarország legjobb koordinátorai mehetnek. Bizonyos teljesítményt el kell érni, bizonyos szintet, egyéni növekedésbe is, meg úgy csapatnövekedésbe, meg létszám, meg vannak különböző mutatók, ebben nem is kívánok belemenni. A lényeg az, hogy én ezt már másodszorra nyerem el. 2020-ban is elnyertem, a 2020 évvégét is elnyertem, 2021-ben mehettem volna, de sajnos ott nem tudtam elmenni, mert ugye itt volt ez a Covid mizéria, és nem tartották meg a rendezvényt offline, hanem online volt. Tehát volt egy online, nem is tudom hány órás élő adás, és annak keretein belül volt a rendezvény megtartva végül is, ilyen érdekes formában, de egyébként tök jó volt, és azért, mert nem tudtam ott lenni, meg nem tudtunk a többiekkel, az a sok-sok koordinátor, aki mehetett, képzeljétek el, hogy mindenki kapott ajándékot, és 3 ajándék közül lehetett választani. Az egyik az egy contact grill volt, én azt választottam, egy Tefal contact grill, a másik egy gorenje porszívó volt, a harmadik, meg tudja a francúz, hogy mi volt már, de tényleg nem emlékszem. Ja, de igen, vasaló volt, ilyen gőzölős vasaló. És ezek közül lehetett választani, és én a Tefal Contact Grillt választottam. Ugyanolyanunk egyébként volt itthon, előtte vettük, vagy egy fél évvel, vagy kb. Nem tudom, úgy nem tudom. Valami 24-25 000 forintért vettük, nem is tudom. Na mindegy, szóval képzeljétek el, hogy azt kaptam azért, amiért elmaradt a rendezvény, és nem tudtam ott lenni személyesen, vagy hát igen.
És akkor 2021 év végén megint megvolt a kiírás, anya megint teljesítette, megint sikerült elnyernem a részvételi jogosultságot, úgymond, és kaptunk is gratuláló levelet, meg mindent az év elején, oda lassan megyek, itt megy előttem, én nem tudom, milyen ketyaró, hármunkat tart fel, nem tudom, valami kis kép, nem tudom. Hello! Na hát lemerültem, csajok, de szóltam is, hogy nagyon kevés a százalék a telefonaksinak, úgyhogy bocsánat, de megszakadt. Ott tartottam, most éppen megyek Tisztaújvárosba, 4 óra van, fél négykor szerettem volna elindulni, na mindegy. Képzeljétek el, mit akartam mondani. Ja igen, ott tartottam, hogy ugye 2021-ben is volt egy ilyen kiírás, és 2022 tavaszán, ami most volt, most lett volna, most került volna megrendezésre a Back to Work konferencia. És ugye, hát anya hál' Istennek ezt is elérte, ezt a versenykiírást teljesítettem, és az a lényeg, hogy ugye mehettem volna erre a Back to Work konferenciára, ha meg lett volna tartva. De ugye mondták, hogy ugye itt van még mindig ez a vírusos időszak, ezért valószínű, hogy csak később lesz megtartva. És ugye meg lett volna, azt hiszem, ilyen február körül szokták megtartani, és akkor így mondták, hogy ugye majd fognak értesíteni, hogyha ha tudják már a pontos időpontot, és hogy hol lesz megtartva. És képzeljétek el, hogy tegnap megkaptam az e-mailt. Ja, és annyira boldog voltam. Tegnap megkaptam az e-mailt. Ez a francos kamera mindig lecsúszik. Megkaptam tegnap az e-mailt, és közölték benne, hogy májusban lesz megtartva ez a konferencia. A Back to Work konferencia májusban. És Egerszalókon. Hál' Istennek nem kell felmenni Budapestre. Egerszalókon lesz a konferencia, és valami, nem tudom, mi a neve? Valami spa hotelbe. Hát, elég nívós, ami azt illeti. És olyan boldog vagyok. És itt ez egy ilyen, hát egy ilyen, igen, konferencia. De egy ilyen nagyon csajos valami lesz, egy nagyon csajos program. Hopp, a biciklist nem ütjük el. Tehát egy nagyon csajos program lesz, ahol ugyan elismerésekről is lesz szó, tehát ilyen díj átadó jelleg, tehát akit ugye a tavalyi évben valamiben különös teljesítményt ért el, ugye különböző mutatókban, akkor azokat fogják díjazni. Jaj! Nyilván gondolom engem is meg fognak említeni, vagy ha nem is említenek meg, de nyilván a részvételem az már egyértelműen azt bizonyítja, hogy ugye azért valamit letettem az asztalra. Úgyhogy nagyon izgatott vagyok, mert ez lesz májusban nekem a nagy csúcspontom. Úgy nagyon izgulok, nagyon-nagyon várom, és soha nem voltam ilyen nagy avonos rendezvényen, tudjátok. Úgyhogy nagyon-nagyon várom. Na, most pedig, ugye, amint mondtam, már megyek Tisztaújvárosba. Ahogy beszéltünk, akkor jöttem haza Miskolcról, felvettem Krisztiánt az óvodába, hazamentünk, kipakoltunk, vettem neki egy cipőt, vettem neki a kínaiba egy cipőt. A múlt héten itt vettünk helybe egy cipőt neki, 4500 forintot, nem tudom. Egy ilyen sima, egy ilyen, tudjátok, egy ilyen tavaszi cipőt, egy ilyen sportos cipőt. Megvettük neki talán csütörtökön, és pénteken a gyerekem egyetlen egy nap volt benne óvodában, és hazajött, és láttam, hogy az orrán, az a bőrrész, az így le van csüsztükölve. Mondom, drágám, mi történt a cipőd orrával? Rám ez a gyerek, hogy ártatlan, aztán motoroztam. Állodom, de fiam! Az egy dolog, hogy azon a motoron nincs fék. Na miért a lábad végét, a lábad ujját kell a cipődet használni, fékezni?
néz rám ártatlanul, hát mondom, nem igaz, fiam. Egy délelőtt volt rajtad a cipő, és már is tönkrement. Na jó, hát nem tönkrement, nyilván tudja hordani, meg azt hordja a gyerek azóta is. Hát most nem fogok neki minden napra másik cipőt venni 5000, 4000, 5000 forintért. Na fiam, te nem motorozzál már, te már biciklizél, mert már te nagy vagy. Hagyjad a motort. Fejlődje meg. Úgyhogy ma, milyen nap van, kert. Felteszem ezt a szemüveget, inkább leveszem a hajamat el, izéri. Mit akartam mondani? Úgyhogy ma, ahogy voltam meg az Osánbe, mondom, hát, bemegyek ott a kínaiban, szétnézek. Halljátok, egyetlen egy darab, nem, hazudok, vagy három darab 35-ös cipő volt, és összes többi az mint nagyon picikék, meg ünneplős, meg szandál, úgyhogy csak lestem, hogy mi az Isten van. Egyáltalán annyira nem volt kínálat, hogy ez valami hihetetlen. Na mindegy, úgyhogy a lényeg az, hogy vetem neki egy cipőt, ahogy hazajöttünk, felpróbálta, hál' Istennek tökéletes lett a lábára, a franc egye meg ezt a kamerát. Szóval hál' Istennek tökéletes lett a lábára, és kipakoltuk még a cuccokat, megnézte, hogy miket vettem, elpakoltam hűtőbe, elpakoltam a nyaralós szatyorba, tudjátok, amit majd visszünk a hétvégén, külön pakoltam, hogy már ne kelljen már megint külön szedegetni őket, és akkor, ja igen, megcsináltuk a házi feladatot, ami volt a holnapi fejlesztéshez. Megcsináltuk a házi feladatot a holnapi fejlesztéshez, és akkor ott volt, hogy 2:45, mondtam neki, hogy pakoljon össze, és akkor átment a nagyihoz. 2:30 felé átment, és azért késtem igazából el, vagy csúsztam meg, mert nekem az nem volt benne a terveimben még tegnap, mondjuk, hogy hajat is fogok mosni ma. Úgyhogy 2:30-kor beálltam a zuhanyba, gyorsan. Lezuhanyoztam, meg hajat mostam, gyors, ahogy sikerült, gyorsan, amennyire tudtam. Képzeljétek el, most mostam másodszor hajat a The Silky Way hajápoló termékcsaláddal, amit megrendeltem, mutattam nektek az előző vlogban. És azt kell, hogy mondjam, hogy valóban jó. Valóban jó. Annyit változtattam, hogy nem úgy mosom a hajam, hogy belelógatom a fürdőkádba a fejem, tehát fejjel lefelé, hanem állva a zuhanyzóba mosom ki a hajam, és nem mosom magát a hajat végig, csak a fejbőrömet mosom meg a samponnal. A pakolást azt csak a hajszálakra, így végig a hosszára kenem rá, kihagyom a fejbőrt. És képzeljétek el, hogy amikor még csak vizeztem be a hajam, még amikor nem csináltam vele semmit most, csak vizeztem be, akkor ahogy ráengedtem a tusolóból a vizet, és így végigsimítottam a kezemmel, nagyon-nagyon sejmes volt, képzeljétek el, nagyon sejmes volt, nagyon, tehát nem is lehet érezni, hogy száraz volna, úgyhogy nagyon-nagyon jó volt. És akkor utána nyilván jött a sampon, a pakolás, a bajzsam, meg még van ez a mit tudom én milyen spré, amivel még be lehet fújni, és szépen mindegyiket végig rá tettem a hajamra, és úgy szárítottam meg. Most egy kicsit igen, most egy kicsit használtam hajszárítót, egyébként nem szoktam, mindig hagyom, hogy természetesen száradjon meg, de most használtam hajszárítót, mert nem volt időm nyilván megvárni, ami megszárad, sőt, még tettem bele egy ilyen kis bongyorkét, legyen benne valami kis hullám, de nagyon idegesít ez a kamera, csajok, úgyhogy szerintem én be is fogom itt fejezni a vlogot, majd valamikor még jövök hozzátok szerintem, mert ez így nem jó. Most megyek először egyedül, ide egyébként a kontaktpontban, mindig valaki mással mentem, hát kétszer voltam, igen, háromszor. Na, fel tudja már hányszor voltam, de lehet, hogy háromszor. Tehát először, amikor voltam, akkor tavaly szeptemberben voltam, de várjál, már még voltam előtte nyáron is. Nyár.
az volt? Na mindegy, nem tudom. A lényeg az, hogy én vezetek egyedül, és egyedül jövök, ilyen még csak most volt először, úgyhogy izgulok. Hát nyilván az utat azt tudom, tehát ezzel nincsen baj, csak most ott, most ott a városban lesz majd egy kis problémám, hogy ott a parkolást, tudjátok, nőből vagyok, nem tudom, hogy van-e köztetek olyan, biztos nincs olyan csaj, aki a parkolástól retteg, én attól nagyon rettegek, hogy úgy fogok tudni parkolni, de egyébként ott Tiszaújvárosban ott az a rész, az nem egy nagy, annyira nagyon nagy forgalmas, hogy tele volna állva minden autókkal, mert mit tudom én, meg hál' Istennek a mi konferenciánk is 5-kor kezdődik, én ott leszek, hát 4:30-ra ott leszek tutira simán, úgyhogy még hál' Istennek szerintem mindenki nem is lesz ott a csapatból, és akkor még azért lehet ott is leszek. Meg van ott egy olyan kis parkolós rész, ahol a múltkor is egyszer megálltunk, kivel mentem, úgyhogy szerintem csak nem lesz baj a parkolással. Remélem legalábbis. Úgyhogy, de azért izgulok, tudjátok, hát most na. Először megyek, még minden tiszta gyagya vagyok, tudom, de izgulok. Na, mennyi biciklista van itt. Úgyhogy most befejezem, aztán majd jövök nektek valamikor, nem tudom majd mikor. El ne üssek valakit, míg odaérek, mert akkor mehetek a rendőrségre a kontaktpont helyett. Halihó. Na, most megyek Krisztiánért. Már most másnap van, szerda, 30-a, majdnem azt mondom, 29, aztán nap volt, 30-a van, szerda, és melyek Krisztiánért, ezt már mondtam. Jaj, gyerekek, tegnapi nap, hát valami fantasztikus volt, valami csodálatos volt, valami eszméletlen, pedig egy szimpla tanácsadónői találkozó. Tehát semmi extra, de mégis én úgy szeretem. Én úgy szeretem, csak is annyira szeretek a lányokkal lenni. Jaj. És ott volt a Gabika, meg ott volt a Piróka, meg ott volt a Jutka, meg ma mindenki, hát most sorolhatnám. És a legjobb az egészben az az volt, hogy van egy tanácsadónőm, a Marika. És a Marika Nyíregyházáról több órát utazott azért, hogy velünk töltsön egy kis időt. Az Avonnal, velem, Jutkával, meg a többiekkel. És eszméletlen, és annyira hálás vagyok neki ezért az érzésért, amit ezáltal, ezzel nekem adott. Mondtam, hogy én ki fogom belőle szorítani a szuszt, de mikor megláttam, hogy ott áll az ajtóba, hátizsákkal, komolyan gyerekek, nem tudom elmondani szavakkal, hogy mennyire, na mindegy, mennyire jó érzés volt. Nagyon, nagyon hihetetlen. Úgy megölelgettem, de úgy megölelgettem, jaj, de szeretem nagyon, nagyon szeretem. És ez az Avon, tehát így, jaj, nem tudom. Tehát én itt folyamatosan ilyen érzéseket kapok, folyamatosan. Itt nincs... Jó, persze, vannak rosszabb napok, meg vannak, amikor nem úgy alakulnak a dolgok, de alapvetően egy annyira pozitív, egy annyira jó társaság, egy annyira szeretet van köztünk. Fú, nagyon, és soha nem gondoltam volna azt, közhely, de tényleg soha nem gondoltam volna azt, hogy én valaha koordinátor leszek, soha. És az, hogy az Avonnál fogok ilyen érzéseket átélni, megtapasztalni, mint amilyeneket átélek, én ezt nem gondoltam volna soha. De borzasztóan boldog vagyok. Nagyon. Életem legjobb döntése volt, hogy hát nem 2 éve, de jó másfél éve igent mondtam. Arra, hogy koordinátor leszek. És aki tanácsadó is, annak is olyan lehetőségei vannak, olyan eredményeket elérhet. Nem. Biztos vagyok benne, hogy aki azt mondja, hogy Avon, jó, ismerem. Nem. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan nem ismerik az Avont. Úgy igen, hogy tudják, hogy létezik, meg van egy ilyen cég, de nem tudják, hogy mi van belül, vagy mi van a kulisszák mögött. Biztos vagyok benne. Megint kaptam ajándékot tegnap. Nyertem is egy ajándékcsomagot.
a drága Marikámtól is kaptam egy szívhez szóló kézzel készített, ami számomra fantasztikus nagy becsnek örvend. Kézzel készített terméket kaptam tőle ajándékot. Én is vittem neki egy kis ajándékot egyébként. Úgyhogy igen. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó volt, gyerekek. Nagyon-nagyon jó volt. Ma pedig reggel felkeltem, felkeltünk, elvittem ugye a gyereket óvodába, még el kellett mennem a kóba egy csomagomért, aztán elmentem a csomagomért, igen, mit akarok mondani, össze-vissza beszélek. Tehát elmentem a csomagomért, akkor hazamentem, akkor kibontottam, kipakoltam, megittam a kávémat, 10 órától volt egy új tanácsadónőmmel, akiről tegnap beszéltem nektek a tegnapi részben, ez a kis fiatal lány, vele volt egy beszélgetésem, utána volt egy kis szünet, közben jött egy GLS futár, kétszer le kellett állítani a beszélgetést, mert jött a futár, a színszélyes rendeléseimet vitte vissza, tök jó, hogy így ingyen visszaszállítják, ők is, mint a Zavon is, úgyhogy ingyen visszavitték a visszáruimat, majd küldik utalással a pénzt érte, meg képzeljétek el, hogy a múltkor, amit mutattam nektek, hogy rendeltem, 2 termék nem volt benne a dobozban, és a számlán láttam meg, mert hezidáltam, nem tudtam, hogy megrendeljem, ne rendeljem, és hogy kibontottam a csomagot, akkor nem esett le, hogy most akkor mi van. Tehát megnéztem a számlát, és mondom, de a végén csak megrendeltem, és passzus nincs benne a dobozba. Úgyhogy rájuk telefonáltam, és akkor most elküldték azokat is, ezt a 2 terméket. Egy terítő, meg egy tervezőtábla volt benne, és mit akartam mondani ezzel kapcsolatban? Ja igen, hogy jött a GLS futár, hozott is, meg vitt is, utána még beszélgettünk a Viviennel, leadtuk az első rendelését, segítettem neki, hogy hogy kell, meg milyen dolgok vannak itt az online oldalán, és akkor gyakorlatilag 1:15 elmúlt, mikor befejeztük, úgyhogy rohantam a gyerekért. Úgyhogy ennyi van, most még megyek be, mert már 34 van, remélem, hogy nem vár még a gyerekem. Na megyek, aztán majd megmutatom nektek, hogy miket kaptam tegnap, milyen ajándékokat. Úgyhogy csuda jó dolog volt. Alig várom, hogy legközelebb újra találkozzunk. Ezeket kaptam. Ebben egy nagyon szép fehér nemű van. Az a baj, hogy ugye ez 10-es méret, és nagyon picike, úgyhogy sajnos nem jó rám. De elteszem hát, ha majd valakinek jó lesz. Kaptam egy ilyen Attraction parfüm szettet, ami hát jó drága. Ezt azért kaptam, mert az én csapatomból voltak a legtöbben résztvevők ilyen tréningeken. Én foglalkoztam a legtöbbet a csapatommal, meg ezt a kis ajándékcsomagot is nyertem. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, nagyon örülök neki. És ezt a karkötőt pedig a drága Marikától kaptam. Ő készítette saját kezüleg. Úgyhogy ezt a gyönyörű szép karkötőt ezt tőle kaptam. Úgyhogy nagyon boldog vagyok. Halihó! Csütörtök van, 31-e, most majdnem azt mondtam kampányzár, de amúgy igen, mert nálunk ma van kampányzáros, és most igen, jojózik a szemem, és csak a kampányzáráson jár az eszem. Jaj, úgyhogy most délelőtt van, most kaptam időpontot a Csajszitól, és csak amúgy az eső, tök jó. Egyek piercinget csináltatni. Közben beindult itt nekem a zene, meg a bona. Na szóval, megyek a gyógyszertárba először, gyorsan. Remélem, hogy megjárom addig, mire mennem kell a moda. Megyek a gyógyszertárba, Krisztiánnak fel van írva ilyen fürdető kencse, ficse, amivel fürdik. Aj, van utálatos ez a kenőccsel fürdés. Na de mindegy,
muszáj, mert tényleg valami van, valamire ekcémás a bőre, valami reakció, valamitől, nem tudom, hogy mitől. Úgyhogy most a testén szépen helyre jött, teljesen elmúlt, pedig teljesen az egész teste tele volt. Teljesen olyan volt a bőre, mint a rinocéroszé. Tiszta, ilyen tüskés, ilyen nagyon száraz, ilyen, mint hogyha libabőrös lenne, tudjátok, ilyen száraz volt, de hú, szegény gyerek. Úgyhogy nem tudom, hogy mi volt ez mai napig, nem tudom, hogy mitől, nem tudom. Mert volt olyan, hogy visszatértünk a normál tusfürdőre, és azt használtuk napokig, és akkor semmi nem volt. Semmi, tehát nem volt reakció. Utána volt, hogy a La Roche-posayt használtuk, akkor meg kiütéses lett, és az is a La Roche is kimondottan atópiás dermatitiszre jó. Nem tudom, úgyhogy most a kenőccsel nyomjuk. És a kézfeje, meg hát így csuklótól lefelé volt kipattogva a gyerek valamelyik nap. Hát azért, mert ugye az oviba is ugye normál szappant használnak. Jaj, de jó, hogy sorba kell állni. Normál szappant használnak, és ugye hát attól kipattogzódott a keze. Úgyhogy most vittem be neki tegnap speciális szappant, hogy azzal mosson kezet. Most meg jövök ezért a testápoló, nem testápoló, küldető kenőcsért. Direkt kettőt irattam fel belőle, mert egyet viszünk le a nyaralóba is, meg itthonra az egyik kell, mert ugye ez már fogytam, valami itthon van, hogy legyen. Nem megyek a gyógyszertárba. Jaj! Esik ez a frány eső, a hajam meg úgy néz ki, mint a izé. Nem ezzel voltam elfoglalva, higgyétek el délelőtt. Kampányzárás van, úgyhogy azt se tudtam, hogy melyikkel beszéljek, meg kinek adjak infót, meg melyik táblázatot nézzem, meg mit csináljak. Aj, most meg indulok. 28 van, hát 30-ra már nem érek oda az óvodához, de nem is baj, mert mindig várni kell, ezt mindig elmondom. Meg azt is, hogy már én ezen nem izgatom fel magam. Jaj. Na, megyek. Ilyen egy naplopó anyuka élete. Fakker. Jaj. Mert ugye, hogy te mit csinálsz otthon? Hát semmi. És akkor sem tudom, hol áll a fejem. Merre indulok meg? Arccal. Jaj, csajok. Hülye idő van. Esik az eső. Áj. Pedig már olyan jó volt, egy pár napig, hogy sütött a napocska. Hé, én már galambokat mindjárt elütöm. Repkednek itt előttem. Olyan jó volt már, hogy egy pár napig sütött a nap. Ó, de jó volt. Most még már megint. Még a napot se láttam ma. Meg esik az eső. Úgyhogy nem. Nem hoztam a gyereknek esernyőt, magamnak sem mondjuk. De ilyen kicsire nem adunk. Jaj. Na. Úgyhogy itt vagyok. Itt van a piresingem. Kész van, megvan, itt van. Hey, lassabban. A saját sávodban tessék már kanyarodni, nem az enyémbe. Na, az enyém, a tied, meg a tied. Tartsuk tiszteletbe egymás sávját. Hát hogy kanyarodik be az utcába, kérlek szépen, hogy velem szemben jön az én zsávomba, hát süsű az ilyen. A Margit! Normális! És lehet hallani, szerintem hangomul fel vagyok pörögve, ilyen. Adrenalin, és még minest szestig? Kampányzár az ilyen. Júj! Kutya mindenit. Na, úgyhogy elmentem délelőtt a gyógyszertárba, akkor beszéltünk utoljára, amikor mentem a gyógyszertárba. Ó, hát elindultam otthonról már még matu idejében, 3:40-kor, 4:11-re kellett mennem. És éppen, hogy beértem, sőt, talán egy percet késtem is, mert bakker a gyógyszertárban állandóan olyan sor van, állandóan annyit kell várni, én nem értem. Én nem értem, komolyan mondom, azt hittem, hogy már megpistulok, mire sorra kerülök.
Közben rám jött a csaj, hogy jöhetsz, mondom, jó, mit állok a gyógyszertárba sorba. Majd megyek, úgyhogy odaértem, mondom, szerintem 16 volt, hogy odaértem. És akkor elkezdtem vakarózni, hogy mondom, hát kell ez nekem, nem kell. Azt mondom, hát most minek jöttél? Mert azért. De kicsit beijedtem, megmondom az őszintét. Na, hát a fülemben már van tapasztalat, tudom, pucsi, ezért fáj pár napig, az jól van. De ezzel még nincsen tapasztalatom, hogy itt most az orromban benne van, az majd ez fog szúrni nekem a másik oldalon, vagy hogy fújok orrot, vagy mit tudom én. Úgyhogy egy kicsit volt ilyen, kicsit parazsák voltam. Úgyhogy elkezdtem ott neki nyafogni. De most mi vajon van? Na, nyafi vagyok egy kicsit, nyafi. Úgyhogy, de mondtam neki, na jó, csináljuk, nem lacafacázunk. Azért jöttem, kész, legyünk túl rajta, puff, megyek haza, fel a dolgom van, ne variáljunk itten nekem. Úgyhogy itt lett egy kis pöttyöm. Picit fentebb akartam, én megmondtam neki, hogy ide rakjam. Kicsit lentebbre. Egy vagy kettő milliméterre fentebbre rajzolt először, aztán mondtam neki, hogy ide rakja inkább, úgyhogy most itt van. Megvan az úr piercingem. Mert ezt már nem mondhatom, hogy ez fülbe való, mert ez nem a fülem, nyilván, hanem ez már piercingnek minősül. Nem is gondoltam volna nekem, hogy valahogy az életben nekem piercingem lesz. Aztán most van. A bevaduló gyerekek, fogok jönni ilyen felnyírt fejjel, meg ilyenek. Nem, ne jegyetek meg, nem fogok felnyírt fejjel jönni. Örülök még, hogy ennyi hajam van, nem, hogy még ez is levágjam. Na jó. Úgyhogy ez van, gondoltam, mert újságolom nektek. Mert ugye kérdeztem az előző valamelyik gomba, hogy mit szólnátok hozzá, hogy szerintetek milyen. Aztán most már itt van. Na, én meg megyek, én már itt se vagyok. Hello! Péntek van, bolondok napja, április elseje. Hát, ilyen szerencsétlen is csak én lehetek, komolyan mondom. Halljátok, csúcs kategória. Még nyáron elindultam ügyfélkapu csináltatni. Röhögjetek ki, nincs ügyfélkapu. Nem volt rá szükségem, nincs ügyfélkapum. Még a nyáron egyszer elindultam, hogy na, megcsináltam, kértem időpontot, minden. És ahogy elindultam az autóval, egy nagy borulat jött, egy olyan, még azt hiszem, egy vlogban is bemutattam nektek, olyan borulat jött, hogy azt mondtam, hogy nem ér annyit az egész, hogy az autót szétverje a jég, úgyhogy inkább úgy döntöttem, hogy visszamegyek haza, és nem megyek el az okmányirodába, mert mondom, szétveri az autót a jég, akkor cseszeríthetem, és így nem lett megcsinálva az ügyfélkapum, és azóta most jutottam el odáig, hogy na, most találtam kellő alkalmat arra, hogy na, akkor elindulok. Kész. Az okmányirodába kivártam a soromat, bekerültem, leültem az ügyintézőhöz, elkezdtem csinálni, és nem volt jó a rendszer. Nem volt jó a rendszer. Nem hiszem. Képzeljétek el, hogy most a választások miatt leállt a rendszerük, és nem tudnak hozzáférni a dolgokhoz, és nem tudják megcsinálni. az ügyfélkaput. Úgyhogy azt hittem, hogy kockásra csikarom a fejem. Hát mondtam, de még az. De jó. Úgyhogy most megyek szépen haza. Azt mondtam, majd kérdezzem meg később, hát ha meg tudják csinálni, de hát így a választások miatt valószínűleg, hogy most ez így blokkolva van a dolog. Ha, szuper. Reggel a postán kezdtem, feladtam 1, 2, 3, 4, 5 küldeményt, 2 csomagot, 3 csomagot, meg még 2 ilyen nagyobb bacska küldeményt, levelet, meg egyébeket.
És akkor mondom, na gyorsan, akkor jövök, és megcsinálom ezt a hivatalos dolgomat, letudom. Most megyek egyébként a boltba, mert vennem kéne húst, meg vennem kéne valami felvágottat, meg zöldségesbe be kéne mennem venni édesburgonyát, mit kéne még venni? Valami zöldséget, nem tudom, paradicsomot, vagy olyan marha drága a paradicsom, hogy nem igaz. Paprikát, vagy uborkát, azt hiszem, hogy cukkini is kell, de abban nem vagyok biztos. Nem, az van cukkini a hűtőben, az van. Úgyhogy azt letudom, aztán megyek haza, 9 óra van, mire hazaérek, majdnem 10 óra lesz szerintem, mert még mind a két helyen kiállom a sorom, úgy utálok sorba állni. De a bendazósemben meg nem akarok húst venni, mert az meg, na tudjátok milyen. Úgyhogy inkább itt megveszem, aztán viszont azért meg itt sorba kell állni, meg külön menni kell. Na mindegy, megyek a boltba.